Na, azt mondja, hogy ő is tartottam. Mivel ez 6-8-ban van, ezért úgy fog beszámolni, hogy 1-2-3-4, 1-2-3-4, jó? És akkor kezdjük, jó? Na, azért azt nézem, hogy meglehetősen komoly erők kiszorították innen a jó csajokat, és csupa faszi áll előttem. Csak az első sorban azért van még egy-két préselődő, gyönyörű lány, de hát ez már csak ilyen. Sajnos az a helyzet, hogy ahogy öregszünk, úgy egyre nagyobb lesz az életterünk. Na, figyeljetek, 1-2-H, 1-2-H. Fejéreket forgattok meg, a földön kiterítve fekszenek. Én a töröm, keresem bár, nem kenyerem a dicsekvés, de hát megint győztem, és a gyerekkorra még tartott. Vinettukén begyűjtöttem sok-sok igen, sok szőkös kapot, és szilajló és vörös felhő, tehát szíjú is voltam néha, megülő bika, az tényleg győzött, bár elég régen még a Sebesültér nevű patak jut eszembe nekem így most, ott meghaltunk mi is páran, de főleg az volt igen kínos, hogy amikor elfeledtek, arra került súlyos tartan, nem láttam volna az életét, és látom, hogy valami pól, de így most, hát ha meg lenne, ami magam, szkepökölődnék tovább, s elindulnék nagy szellemként rendet rakni a világba, ahol baj van, Robin Hoodként lőnék én minden irányba, ahol meg jó, ott kis kabát, lennék egy milliómos fiám, vagy télapó, hogyha lehet télapó, ha lott Indián.